Sziasztok! Tudjátok, hogy manapság mit kaptok 650 000 forintért? Gyertek velem és megmutatom. Csilló Steve igazán megirigyelni ezt a becsúszást. Viszont ez egy igazán jó lehetőség lehet startup cégeknek, vagy tánciskoláknak, vagy esetleg edzőtermeknek. Hiszen havi 650 000 forintért ekkora területnyi, szabad teret sehol máshol nem fogtok találni. Található benne egy óriási konyha egy étkezővel, ezek mellett 5 darab irodaszobával és egy külön bejáratú lifttel is. Természetesen WC is található benne, plusz emellett egy fürdőszoba is. És itt látható az ingatlan fő attrakciója, amiről szerintem nem is kell beszéljek, csak nézzük meg. Tengo la ruta, tengo la vía, sí, tengo la vía.